Warning, radioactive zone detected. Please enter with Duende mood. Take a break and enjoy the show. This is Radio El Duende. Your radio. Over. A Borosdráván. Január, február, itt a nyár, mondja a tavaszváró rigmus. Én meg szívem szerint azt mondanám, hogy február, légről jön a csuka már. A januári hidegrekordok után pár napig megcsalt bennünket a tél. Sült keszeggel várj, mondta Géza, az még neked sem ördöngösség fogni. Nem szeretek rendelésre horgászni, hogy magyarázzam el, hogy egy hete döglik a hal, a nádasban nincs maradás, az oszló bűzös busák gardák miatt. Keszeged meg leginkább a nádszéleken öblökben lehet fogni. Nincs mese. Kikéreckedek majd valamelyik stégre, aztán szerencsét próbál. Véletlenül a pálos barátok itt termelték azt a szőlőt, amelyből a badacsonyi szürkebarát bor készül. Szürkebarátban kellően tájékozott vagyok. A kóborbarátokon gondolkodom, amikor az egyik botomon elindul felfelé a kapásjelző karika. Klasszikus süllőkapás, apró rángások, aztán elindul a zsinór, én meg bevágok. Nem fogas, csak süllő, de kezdetnek ez jó. Szerelném újra a botot, de jön a másik kapásjelző is felfelé. Nem rántos, hanem